Üdvözlök mindenkit! Megpróbálok egy nagyon rövid választási értékelőt itt most összehozni. Készítettem már korábban egy videót, de annyi beszélgetésen vagyok túl így az ismerőseimmel, hogy inkább előről felmondom az egészet, és kiegészítem azoknak a beszélgetéseknek a tanulságaival. Nyilván ezen a kis oldalon én nem számítok túl nagy visszajelzésre vagy visszacsatolásra, nagy köznyilvánosságra. Én azt hiszem, hogy ez elsősorban inkább ilyen jegyzet magamnak, hiszen mégiscsak történelmi jelentőségű választások voltak vasárnap, most már több mint egy héttel ezelőtt, és ebből kifolyólag érdekes lesz majd visszanézni 5-10 év múlva, hogy azok a folyamatok, azok mibe kulmináltak, mi lesz belőlük, a félelmek, vágyak, egyéb dolgok, azok mennyire igazolódnak vissza. Egy nagyon rövid kis történelmi áttekintés, de tényleg csak ilyen nagyon vázlatosan. Ugye szerintem utoljára ilyen jól egymással versenyző, versenyképes kétpártrendszer a 2006-ot megelőző időszakban volt, mondjuk 2002-ig volt. 2002-ben a Fidesz elvesztette a választásokat, és az MSZP-SZDSZ kormány lejtmenetre rakta az országot a 100 lépés programmal, és ennek az lett a következménye, hogy a 2006-ban nem sikerült őket leváltani, mert trükkök százaival, a teljes demokrácia alásásával sikerült visszafordítaniuk, hogy Gyurcsány Ferenc mondta, a szarból is visszahozták a kormányzást. Ez 2010-ben egy úgynevezett fülkeforradalom történt, amikor a Fidesz verte meg az MSZP-SZDSZ kormányt. A hasonló történelmi jelentőségű dolog volt akkor, nem véletlenül hozom szóba, akkor kétharmaddal nyert a Fidesz, ráadásul egy olyan választási rendszerben, amikor még az asztal nem volt megdöntve, tehát az egy hatalmas győzelem volt, és az a szavazói bázisra is egy nagy csapást mért, mert akkor az MSZP-nek a szavazói bázisa az ilyen 900 000 főre zsugorodott, tehát nem úgy, mint most, hogy az Orbán féle Fidesz-KD-MP az ilyen 2.300.000 szavazattal számolhatott ezen a választáson, tehát ez egy elég nagy támogatás, hanem gyakorlatilag a választók szintjén is megsemmisült. Persze itt azért zárójelben elmondanám, hogy ennek a 2.300.000 szavazónak ilyen helyzetben nem lehet neki támaszkodni, mert látván a vereséget és azok a turbulenciák, amik ebből következnek, ezek hamar töredezhetik, aprózhatják ezt a bázist, ami mögöttük volt, de a választás pillanatában ez így állt, hogy kb. 900 000-re zsugorodott a szavazók száma, itt pedig azért több mint 2 millió volt. De a lényeg az, hogy utána megszűnt valójában az a fajta verseny, ami előtte jellemző volt. Tehát előtte azért mindegy, hogy most Fidesz, kisgazdapárt, MSZP, SZDSZ, de nagyjából lehetett tudni, hogy jobb és baloldalnak van egy olyan, tehát vannak olyan tömbök, amik képesek összeállni és képesek kormányozni, és azért az emberek így helyek közben be tudták árazni, hogy mire lehet számítani, ha ez a kormány van 4 évig, mire lehet számítani, ha az a kormány van 4 évig, tehát kvázi a tettek alapján fel lehetett mérni, hogy mi következhet, tehát nem vakon ugrottak a sötétbe, hanem itt tényleg egy váltópártrendszer működött. És én szerintem erre a váltópártrendszerre nagyon nagy szükség lenne, viszont ebben a nagy politikai kilengésben, ugye ami 2010-ben történt, most zuhantunk át 16 évvel később a másik oldalra, tehát lehet látni, hogy az egyensúlyi állapot ez nem akar valahogy visszarendeződni, és ebben a Fidesznek nagyon nagy szerepe volt, hiszen 2006-ban vagy 2010-ben komoly ígéreteket fogalmazott meg arra nézve, hogy elszámoltatás lesz. Én és jó sokan velem együtt rengeteg időt és pénzt és erőforrást pazaroltunk arra, hogy az utcákon, egyéb helyeken sokkal fiatalabbként még tüntessünk és hangot adjunk annak, hogy ez így nem mehet tovább. Már akkor sem voltam azok közé sorolható, akik azt mondták volna, hogy szavaz erre és erre, mint hogy ezt az korábbi években sem volt nálam jellemző, de azt tudtam, hogy mire nem szabad letenni a voksot, ez volt, hogy az MSZP-SZDSZ kormány, ráadásul mi abban gondolkodtunk, hogy még a ciklus lejárta előtt elérjük azt, hogy ezek a kormányok leköszönjenek. Ezeket azért fontos elmondani, mert így tehát ezek a dolgok egymásra épülnek, és a legnagyobb probléma itt ugye pont az volt, és sokunk számára egyébként egy
örök fájó, még ha be is gyógyult seb, hogy az elszámoltatás elmaradt, és az elszámoltatás helyett egy ilyen háztai ellenzékként Orbán Viktor, mint egy ilyen mumusként, egy ilyen referenciaként megtartotta a karlapozó, szemkilövető Gyurcsány Ferencet és bandáját, és valójában ő bármit tehetett innentől kezdve, mindig ott volt egy ilyen nagyon félelmetes referencia, hogy csak a Gyurcsányék vissza ne jöjjenek. Persze senki nem akarta, hogy a Gyurcsányék visszajöjjenek, még azok sem, akik az Orbán kormányt kritizálták, viszont mindenki valahol a szíve mélyén szerette volna, hogyha választék alakul ki. Én választónak tartom magamat, és én szeretem a választékot, inkább legyen az a bajom, hogy a sok jó közül nehezen választok, mint sem, hogy nem tudok választani. Viszont 2010 után egyre inkább ez a helyzet mélyült el. Mégpedig azért, mert ebben a kormánypárt, és egyébként később már az ellenzék is érdekelté vált, hiszen bármikor, amikor alulról valami organikusan akart volna felemelkedni, akkor a kormánypárt azt a lehető leghamarabb levágta. Idővel, egyébként, ahogy ez most a Tiszta Párt esetében is történt, az ellenzék is erősen próbálkozott azon, hogy elzárja ezeknek a feltörekvő erőknek az útját. Nyilván az ő számításuk az volt, mármint az ellenzék számítása az volt, hogy majd, hogyha egy olyan történelmi szituáció alakul ki, amikor a történelem viharai elsodorják a kormányt, akkor ők ott álljanak készen, hogy le tudjanak ülni a jó, meleg, előkészített helyre. Ezt olyannyira így gondolom én, és szerintem ez mindenki számára már nyílt titok, hogy 4 évvel ezelőtt, amikor egyszer Semmilyen Zsolt Pécsen járt egy fórumon, akkor elvittem magammal egy kérdést, és az a kérdés pont erről szólt, hogy nem érzi a felelősségét a magát nemzetinek tartó kormány abban, hogy nincsen épkézláb a nemzet ügyeivel foglalkozni képes ellenzék, mely adott esetben, hogyha jön egy gazdasági vihar, mert egyébként már akkor is az volt, tehát nem véletlenül mondtam, ugye 2020-tól elég viharos időszakok jöttek, de azért 22-ben lehetett arra számítani, hogy még további nehézségek jönnek. Tehát, hogyha jön egy ilyen vihar, vagy fokozódik ez a helyzet, akkor az emberek, ugye, akik képtelennek belerúgni a problémák legelső forrásába, mondjuk a Wall Streetbe, ahol a brókerek mondjuk egy hitelválságot generálnak, nem tudnak más tenni mérgükben és az őket sújtó rossz egzisztenciális helyzet miatt, semmint, hogy megvonják a szavazatot attól a pártól, aki addig vezetett, jelezvén azt, hogy baj van, ez egy teljesen logikus lépés. Hát erre várt az ellenzék, és a Fidesz egyik legnagyobb hibája az, hogy a hatalom féltése miatt nem engedett felnőni egy olyan ellenzéket, aki képes váltópártként működni. Valójában 4 fundamentuma van szerintem annak, hogy a Fidesz kormányzott, és ez a 4 fundamentum, mint 4 fajta, nem is fundamentum, hanem ebből az alapból kiemelkedő falként, mint egy ketrec, úgy zárta körbe a magyar társadalmat. Kezdem a legpozitívabb oldaláról, a konjunktúra, a gazdaság élénkítése, az életszínvonal javítása. Ez 2010 és 2018-19-20 között szerintem elég jól működött, mindenki érezhette is. Ez volt az a korszak, amikor Orbán Viktor kétszer is úgy ment neki a választásnak, hogy az emberek tudjanak még egyet előre lépni. Lépjünk egyet előre. Lépjünk egyet előre 14-ben, még egyet előre 18-ba, utána már ugye azzal kampányolt, hogy őrizzük meg, amit megszereztünk, de ez a konjunktúra időszaka arról szólt, hogy mindenki azért a magához képest gyarapodott, az emberek jobban kezdtek élni, először közmunkások lettek az emberek, aztán a közmunkásokat is felszívta a munkaerőpiac, és mindenki úgy érezte, hogy itt a dolgok jól mennek. Ezzel párhuzamosan persze már megindult úgymond a tőkés osztály építése. Ennek ugye az volt a magyarázata hivatalosan, hogy szükség van olyan cégekre, melyek a történelmi problémáik miatt, ide lehetett sorolni ugye a 2002-től 2010-ig kormányzó MSZP-SZDSZ kormányt is, illetve a 45-től egészen a rendszerváltásig tartó keleti blokkhoz való Szovjetunió alatt lévő elnyomásunkat is, tehát hogy nem tudunk olyan gyorsan, organikusan előhozni nagy cégeket, akik képesek mondjuk akár egy viaduktot vagy bármit megépíteni, tehát nekünk szükségünk van olyan cégekre, ez volt a magyarázat, akik képesek feladatokat végrehajtani, és akkor a pénz nem szivattyúzzák ki a pénzt külföldön, mert azt, hogy beküldenek egy Európai Uniós pénzt, aztán az úgy van elköltve, hogy visszamegy Németországba, meg Ausztriába, stb. Ez nem csapódik le akkor nálunk, ez volt a magyarázata. Ezt egyébként helyek közel az emberek elfogadták, mert egyfelől élt a remény, hogy idővel ezek a dolgok majd visszarendeződnek, tehát hogy lesz egy konszolidáció, és visszarendeződik a rendes piaci verseny. Másfelől meg mindenki úgy volt vele, hogy az élni és élni
hagyni elv alapján működik, és azért mindenki a pénzénél volt, működtek nagyjából a dolgok. Ez volt az a korszak, amit egyébként az emberek úgy emlegettek talán, akkor volt az a szállóige, hogy delegább kormányozni tudnak. Tehát volt velük baj, az is delegább kormányozni tudnak. Tehát az első fundamentum volt ugye a gazdaság élénkítése, minél több Európai Uniós forrás lehozása, állami és uniós beruházások indítása, az építőipar is azon keresztül az egész gazdaság pörgetése, és az emberek helyzetbe hozása. Ez volt az a mézes madzag, ami elvezetett a második fundamentumhoz, a Fidesz fix nagy szavazóbázisához, mert ez csak hízlalta az amúgy sem kicsi magot, és akkor már kalkuláltott úgy vele a Fidesz, hogy nagyságrendileg van egy 2,5 milliós szavazóbázisa. Ez egy hatalmas szavazóbázis, mert hogyha összevetjük azt, hogy mit tudom én mondjuk, és mondok valamit, 5-6 millió ember szokott elmenni egy választásra, akkor az 5 millióban, ha 2,5 millió már eleve őnála van, vagy a 6 millióból, akkor ugye nem nehéz matematikai képlet az, hogy ha jobbra és balra is tőle vannak ellenfelek, ugye akkor még a centrális előtér létezett, akkor 40%-kal is képes lesz mindig megnyerni egy választást, mert jobbra tőle 30%-ot nyer mondjuk a Jobbik, meg mit tudom én, akármelyik párt, amelyik ott van, vagy csak ő megnyeri egy az egyben a 30-at, tök mindegy, balra legyen DK, MSZP, Momentum, akárki, ezek mind még 30-at megnyernek, a kettő együtt 65, 40-nel még mindig nevetve győztek. Tehát ez a szavazói mag volt a második fundamentum, ami megszilárdította a Fidesz rendszerét, és ehhez rögtön, amikor ez a centrális előtér esetleg már inogni látszott, jött az ötlet, hogy a választási rendszert érdemes megváltoztatni, a választási rendszert megbillentették a saját irányukba. Ez volt a győztes kompenzáció, amiben most milyen nem szeretnék belemenni, de nagyságrendileg arról szól, hogy mondjuk van 100 szavazat, ebből a második helyezett 30 szavazatot kap, ebből könnyen érthető, hogy már 31 szavazattal is meg lehetett volna nyerni a választást, és ilyenkor a 31 és a 100 közötti 69 leadott mandátum nem vész el, hanem ez még a győztest erősíti tovább, ezek a szavazatok mandátumok formájában a győzteshez kerülnek. Korábban is volt mondjuk vesztes kompenzáció, meg pont az volt a lényege, hogy a győztes ne tudjon ilyen könnyen elszakadni a vesztestől, és a parlamenti patkó nagyjából kiegyensúlyozott legyen, de ezzel a győztes kompenzációval, számítván az ő saját stabil nagy magjukra, biztosították azt, hogy még hogyha közel is kerülnek egymáshoz az erőviszonyok, akkor is, ha csak egy kicsivel nyernek, az nagy nyerés legyen. Ennek is volt egy elvi magyarázata, tehát mindent el lehet fogadtatni, és ebben is volt némi igazság, mégpedig az, hogy stabil kormányzással a kormányzó párt keresztül tudja vinni ugye a megkezdett munkáját, nincsenek kormányválságok, mint mondjuk Olaszországban, nem az, hogy 2 évente új kormánynak kell alakulni, de összességében azért ugye minden szednek maga fele hajlik a keze, tehát ők pontosan továbbra is úgy gondolkodtak, hogy garantálják a jólétet, megvan a nagy stabil magjuk, meglejtetik a magjuk irányába a pályát, és akkor innentől kezdve kvázi ezen a 3-as kötélen, ez már szinte soha nem szakad el, ez biztosítja a győzelmet. No de, amikor azért ez a 50-50%-os helyzet, ellenzéki összefogás, stb. Réme fenyegetett, akkor nagyon jól jött a negyedik fundamentum, a propagandagépezet, amely 2 szerepet is betöltött egyszerre. Az egyik szerepe volt a Rogáni gépezetnek maga a közügyekről való figyelem elterelése, melyben ha esetleg a Fidesz nem tudott jól teljesíteni, legyen az akár az utak állapota, a vasút, vagy akármi, amiről nap mint nap beszélgethetnénk, tudta elterelni a figyelmet, illetve szükség esetén a jelenkezőket, akik ebben az esélytelen helyzetben mégis a kormány átvételére jelenkeztek, azokat ez a daráló megsemmisítette. Tehát amikor valaki potens kihívónak tűnt, akkor az lejáratták, lett mindegy, transvestita, homokos, bármi, tök mindegy, hogy mivel, lejáratták, és miután beesett az ember egy ilyen darálóba, és jobb esetben csak a barátai, rosszabb esetben a családja is elfordult tőle, is mondjuk sírva külföldre költözött, persze most egy kicsit túlzok, de hogy nagyjából lehessen érteni, akkor jól meggondolta minden közéleti szereplésre vágyó ember azt, hogy ilyen pici esélyek mentén ekkora kockázatot vajon felvállal-e, akar-e ő lenni holnap az, aki óriás plakátokon mindenféle kellemetlen, méltatlan helyzetben találja magát. Tehát ez így együtt, ez a 4 fal rázáródott a magyar társadalomra, és kialakította azt a helyzetet, hogy úgy tűnt, hogy a Fidesz gyakorlatilag leválthatatlan. A propaganda gépezetnek volt még egy szerepe, ugye az előbb mondtam,
az igazságról elterelte a figyelmet. Ezt már régóta mondom, hogy az igazságot azt nem csak úgy lehet elleplezni, hogy nem mondunk el dolgokat, az a sötétben tartás technikája. Úgy is meg lehet tenni, hogy nagyon erős fénnyel világítunk valakinek a szemébe, ugye nem csak akkor nem látunk, ha le van takarva a szemünk, hanem akkor sem látunk, amikor nagyon erősen a szemünkbe világítanak. Az óriás plakátokkal lévő üzenetek egyébként nagyon komoly valóságok és igazságok voltak, lásd például a Soros kampányt, amely egyébként idővel önmaga karikatúrájává vált, és ekkor már a propagandagépezetnek észre kellett volna venni azt, hogy ha van egy eszköz, ami működik, az idővel azért elkophat. Ugyanakkor viszont akik meg nevettek rajta, azok úgy kognitív diszonancia áldozatai, mert nem lehet egyszerre kinevetni azt, hogy a Soros György veszélyes, miközben meg épp a nyakukon ül 8-10-12 éve egy olyan Fidesz kormány, melynek egyáltalán a megjelenése igen sok szálon Soros Györgyhöz köthető. Viszont pontosan ez is egy olyan bűne a Fidesznek, hogy nagyon komoly témákat rakott óriás plakátokra, miközben az igazságnak nem kellenek ekkora cégérek. Nagyon komoly témákat rakott oda fel, és miközben az ő hitelessége romlott, az emberek az ő kezükben az igazságot már nem fogadták el. Ez kicsit hasonlít a farkas kiabálás ügyéhez, tehát annak azért bűne van, aki rengetegszer kiabál farkast, és ezzel a veszélyeket gyakorlatilag, tehát a veszélyt magát hitelteleníti. Hát ez egy nagy probléma én szerintem. De most visszajutva ez a történethez, az egész rendszernek a megingását, én szerintem a végleges megingását, túl azon, hogy bele lehetne menni, hogy mennyi munka volt abban, hogy fiatal emberekbe beleplántálják kis zenekarokon keresztül, meg rap versenyeken, meg hip-hop versenyeken keresztül felépített zenekarokon át, beleplántálják a fiatalokba a rendszer gyűlöletét, olyan fiatalokba, akik, mit tudom én, 2006 környékén éppen csak akkor születtek, vagy akkor még olyan fiatalok voltak, hogy nem törődtek a politikával. Tehát, hogy volt ebben bőven munka, hogy ez a rendszer így is úgy is összeomoljon, de önmagában az egyik probléma ebből a 4 falból, ami ketrecbe zárta a társadalmat, hogy az egyik meggyengült. Ugye ez a konjunktúra, a gazdasági növekedés, ez meggyengült, és most már jó régen meggyengült, és elkezdtek a falon repedések megjelenni. Ezt érzékelte a Fidesz, és nem véletlenül próbálkozott egyébként azzal, hogy ezt a falat mindenhonnan gyámolítsa, megtámassza. Ugye először jöttek az ígéretek, hogy jön majd a repülőrajt, gazdasági növekedés volt, már látjuk a számokat, hogy micsoda emelkedés lesz. Ezek nem jöttek, virtuálisan nem sikerült megnöveszteni a falat. Önmagában attól, hogy beszélünk a gazdasági növekedésről, attól ez még nem következik be. És akkor ezután jóléti intézkedésekkel, 14. havi nyugdíjjal, adókedvezményekkel, ilyen-olyan intézkedésekkel próbálták ezt a rezsicsökkentéssel, ilyen dolgokkal próbálták ezeket a lukakat betömögetni a falon, hogy ez még mindig egy stabil, erős falnak tűnjön, de ekkor már az emberek úgy voltak ezzel, hogy csökkent a hitelesség, és úgy kezdték érezni, hogy ez nem elég ahhoz, hogy azt tudják mondani, hogy jobban élünk. Itt azért zárójelben meg kell jegyeznem, hogy itt is azért nagyon komoly igazságmaggal rendelkező dolgokat állított azért a kormány, mert való igaz, hogy sokkal kedvezőbb a rezsi, való igaz, hogy sokat számított a rezsicsökkentés, való igaz az, hogy az adórendszer az lehet fogyasztás alapú és lehet jövedelem alapú, és az Orbán kormány inkább fogyasztás alapú adókat csinált, tehát a jövedelmeket kevésbé adóztatta, sőt volt, ahol teljesen elengedte, és a fogyasztási adókban szedte be az adót, tehát nem kevesebbet adóztatott, csak máshogy, és ez bizonyos rétegeknek, meg a kevés jövedelemmel rendelkező embereknek is tehát valójában csak úgy működik, hogy ebben a formában működik, de úgy nem működik, hogy utána most a gázárát visszaemeljük, meg akkor utána még a fizetésre is rakunk egy kis adót lehetőleg. Tehát a lényeg az, hogy volt egy kialakított struktúra, ami működött, de azért ez mégsem az organikus működő, gazdaságból eredő dinamika volt, amit az emberek egy vastag, erős, stabil alapnak láttak volna, hanem úgy érezték, hogy esetleg itt felelőtlen osztogatás megy, részben elképzelhető, hogy az is ment, ettől függetlenül, hogy milyen az adórendszer. Tehát ezt a falat egyre gyengébbnek látták, és ezért a helyzetüket pedig egyre reménytelenebbnek látták, és úgy tűnt, hogy ebben a választási rendszerben a matematika alapján az ilyen 60-70%-os részvétellel kalkulálva, a Fidesz erős magját nézve, a nagy propagandagépezettel szembesülve, egyszerűen a helyzet reménytelen,
nem lehet ebből a szituációba kitörni, nem lesz alternatív választási lehetőség. És erre reagált gyakorlatilag a társadalom, mert lett egy 80%-os részvétel, egy minden eddiginél nagyobb részvétel, és a társadalom gyakorlatilag leverte magáról ezeket a láncokat. Úgy volt ezzel valóban, mint a jól ellátott jószág, aminek mindene megvan, de mégis a szabad választásra vágyik, és inkább vállalja a kockázatot a ketrecen kívül, semmint hogy benn maradna abban a biztonságban, amit a gazda szavatolni akar neki. És akkor már bizony hiába mondja a gazda, hogy akkor látják a rést a falon, ott ki lehetne menni, hogy vigyázz, mert megvágod magad. A szabadság édes illata azzal a kockázattal szemben már sokkal vonzóbb. És itt a dolognak a lényege, hogy valójában ez a társadalom, ez ebben a négy fal között, ahol volt, nagyon vágyott a választási lehetőségre, melyet a Fidesz nem adott meg. Ugye az elején elmondtam, hogy megszűnt a választási lehetőség. Ő választani szeretett volna, és a Fidesz nem hagyta, hogy egy választási lehetősége legyen. És akkor egyszer csak megjelent ez a Magyar Péter-féle formáció, amelyet én egyébként mindjárt el fogom mondani, hogy miért nem tudtam már az elejétől fogva támogatni, és mik voltak vele az ellenérzéseim. Viszont ez reagált erre a hatalmas felgyűlt igényre, tehát volt egy igény, volt egy kereslet úgymond ezen a politikai piacon, és valaki egyszer csak ezt az igényt kiszolgálta, és az emberek már ezt a reményt nem akarták elengedni. Nem akarták elengedni azt a reményt, hogy bizony mégiscsak van egy választási lehetőség, bárhogy mondta a gazda, hogy vigyázz, mert megvágod magad vele, megégeted magad vele, akármi, ők ragaszkodtak a reményhez, hogy itt választani lehet. Miért nem támogattam én ezt a dolgot gyakorlatilag is? Nekem ez egy új tanuló időszak volt abban a szempontból, valamit megtanultam a nemzetemről, mégpedig azt, hogy utólag visszanézve, ha valaki azon mesterkedik, hogy a hatalmat bebetonozza magának, hogy úgy intézze a dolgokat, hogy a hatalmat meg tudja őrizni mindenféleképpen a népe felett, akkor előbb-utóbb valahogy a mi népünknek a szabadság iránti vágya, az felülkerekedik, és még akkor is, hogyha az ismeretlen habokba kell ugrani, akkor is leveti magáról a láncokat. Ha ez nem lett volna elég, lehet, hogy 90% lett volna a részvétel, vagy 95%, de az egyensúly mindenképpen helyreállt volna. Ez az, amit a Fidesznek szerintem első körben meg kell tanulni ebből a leckéből, hogy ők nem akartak alternatívát, ők örökké akarták ezt a hatalmat, úgymond demokratikus módszerekkel megőrizni, és ez a dolog, ez ilyen formában működésképtelen. Ez a 80%-os részvétel, vagy 81%-os részvétel, mint a nemzet testén szétáladó láz. A láz önmagában egy betegségtünet, hogy ez meg tudott történni, ez egy betegségtünet, és a láz az lehet egy gyógyulási folyamat része, hiszen a láz ugye elpusztítja a kórokozókat a szervezetben, de ugyanakkor arra is nagyon kell vigyázni, hogy ezután az úgynevezett betegség után nehogy egy szövődmények legyenek és új nyavaják törjenek föl ebből az úgymond rendellenes állapotból, mert még mindig nem állt helyre az egyensúly, ami kb. 2006-ban, 2010-ben vesztett el az ország, és most megint egy egyensúlytalan helyzetben vagyunk. Ezért mégiscsak az történt, hogy valaki 300 méterre Orbán Viktor házától és fényévekre a valóságtól, ami minket érint, alakított egy pártot, reagált egy olyan igényre, amely egyébként szerintem az influencer tüntetésnél rajzolódott ki igazán. Az influencer tüntetés az egy nagyon érdekes dolog volt az én számomra, mert azért azt gondolom, hogy akármennyire is próbálták a kommunikációt és mindent lefogni, és próbáltak úgymond mindent uralni ebben az Orbán rendszerben, hogy megtartsák a hatalmat, valahogy az internet kitermelte az ellenszírumot, és ott annak idején, még az influencer tüntetés előtt értelmes beszélgetések zajlottak arról, hogy hogyan kellene az országot vezetni, mik a hibák, mik a hiányosságok, merre kellene tovább menni. Hozzá kell tennem azért persze, hogy miután már ez a Magyar Péter-féle formáció napvilágot látott, ezek az értelmes beszélgetések eltűntek, és mindenki militarizálódott. Ez az oldal, ez teljes egészében beállt a Magyar Péter mögé kritika nélkül, és pont ez volt az én számomra az egyik legnagyobb red flag, a legnagyobb intőjel, hogy nem lehetett kritizálni, nem lehetett beszélni arról, hogy milyen problémákhoz vezet az, hogy nem egy egészséges pártstruktúra épül, hogy már most antidemokratikus a dolog.
Tehát én úgy éreztem, hogy ez a formáció, ez kifogja a szelet a vitorlákból, kielégít egy nagy keresletet, de valójában elüt bennünket attól a lehetőségtől, hogy egy organikus alulról építkező dolog, az beváltsa egy rendszerváltás ígéretét, mert itt a dolognak a lényege, hogy most nem sok minden változik abban az értelemből, hogy én már jó régóta mondom ezt, nem a tölgyesi interjú óta, aki engem ismer, tudja, hogy ezzel érveltem már szerintem másfél évvel ezelőtt is, hogy nagyon kell attól tartani, hogy úgy jön létre, hogy NER 2.0, hogy Orbán Viktorral helyet cserél Magyar Péter, Gyurcsány Ferenccel pedig helyet cserél Orbán Viktor, és innentől kezdve azt hallgathatjuk majd, hogy miért az Orbán idejében jobb volt, miért nem tudunk mit tenni, mert ki van ürülve a kassa, mert az Orbán mindent itt hagyott, stb. És ezzel egyébként úgy, ahogy Orbán Viktor stabilizálta a hatalmát a Gyurcsány kártyával, egy Orbán kártyával, igen jól lehet stabilizálni, a 3.100.000 szavazóval, még ha el is veszítenek 5-6-700.000 követőt, akkor is jól lehet stabilizálni a választói magot, és ez nem volna az érdekünk. Viszont ennek az Orbán kártyának van egy olyan fonákja, amire én korábban nem gondoltam. Ugye, hogyha most egy nagyon erőteljes baloldali fordulat lett volna, ami nincsen jelenleg, akkor abból az Orbán Viktor hitelességet tudna meríteni, viszont én azt gondolom, hogy nagyon fognak most arra vigyázni, hogy minden, amivel Orbán Viktor fenyegetett, az badarságnak tűnjön, ezzel tudják zsugorítani Orbán Viktor meglévő, még megmaradt hatalmát, és azt hiszem, hogy mivel Orbán Viktor a nemzetközi térbe helyezte magát, és felmagasztalta magát, ő a Putyin barátja, Trump barátja, stb. Tehát egy nagyon jelentős embernek mutatta be magát, az Orbán kártya 10-szer erősebb, mint a Gyurcsány kártya. Brüsszelben nem kell azt magyarázni, hogy Orbán Viktor mit jelent, hogy mennyire szimbolikus személy, hogy a patrióták szempontjából ő milyen értékes, és Brüsszelben a patriótákat, akik a brüsszeli baloldali meg néppártnak a hatalmát esetleg, mint frakció veszélyezteti, azoknak már szinte hallom a lelki füleim előtt, hogy milyen alkupozíciót jelent egy ilyen Orbán kártya, amikor arról beszélek majd, hogy tudjátok, van az a legenda, hogy Orbán Viktornak nem igaza van, hanem igaza lesz. Akarjátok, hogy ebből a 27 pontból ezt a 3-at is teljesítse, mert ha akarjátok, akkor Orbán Viktornak igaza lesz, ha én lebontok egy kerítést, Orbán Viktornak igaza lesz, ha aláírom a kvótát, Orbán Viktornak igaza lesz, és abból könnyen származhat, hogy neki kreditei lesznek ebből, ereje lesz ebből, és már az önkormányzati választáson erősen tér vissza, majd itt fog nektek újra, ott fogja folytatni, ahol abba hagyta. És ez egy kompromisszum helyzetet szülhet a Tiszapárt számára, hogy ne nyomjanak le mindent a Tiszapárt ton keresztül, amit egyébként nagyon szeretnének, esetleg majd megállapodnak titkos záradékokból, hogy már 3 év, vagy 5 év, vagy 8 év múlva kell ezeket a dolgokat teljesíteni. Persze ez csak fikció, de úgy érzem, hogy amivel Orbán fenyegetett, arra most nagyon fognak ügyelni, hogy egy az egyben ne valósuljon meg. És akkor végül még annyit el tudnék talán erről mondani, hogy Orbán Viktor azt is mondta, hogy most mozgalmakra van szükség, meg jobboldali mozgalom, stb. Én úgy érzem, hogy Orbán Viktor most hirtelen még nem találja a valósághoz való viszonyát. Én szerintem a jobboldal most igen erősen felülreprezentált a parlamentben, jó sok jobboldali erő van most. Én jobboldaliak tartom magam, akár még örülhetnék is ennek, mert valójában van benne egy jobb középpárt, a Tisza, a néppárti kötődése miatt ez tagadhatatlan. Van benne egy Mi Hazánk, aki még tőle jobbra helyezkedik el, és van egy Fidesz, ami szintén valahol ott, az is egy jobboldali párt. Innentől kezdve szerintem a hatalmi vákuum, az egyensúly most a baloldalról hiányzik. A 3.100.000 szavazóból persze majd fognak gesztusokat tenni a baloldalnak, de ha ránéznek erre a politikai berendezkedés, vagy erre a szavazati arányra, akkor lehet azt látni, hogy a Fidesz 2.300.000-es szavazóbázisa az a Tiszának egy vadászterület, tehát ha ő olyan döntéseket hoz, amit valamikor a Fidesz szavazók fontosnak tartottak, akkor ő a Fideszből tud magához átcsalni választókat, még értelemszerűen fognak leszakadni baloldali szavazók, akiknek valóban szükségük lesz különböző mozgalmakra, meg kell találják az ő képviseletüket, hogy idővel a parlamentben is megjelenjen majd egy baloldali erő, aki ezzel az erős jobboldallal szemben áll. Jobb oldalon még lesznek átrendeződések, mert abban a pillanatban, ahogy mondjuk Magyar Péter valamiben enged az Uniónak, az mit tudom én, erősíteni fogja a Mi Hazánkat, vagy erősíteni fogja éppen a Fideszt, valamilyen szinten mit tudom én, marad 5 baloldali szavazója több neki, de abban a pillanatban, hogy mondjuk valamiben ellentmond, akkor meg a baloldali szavazók fognak lesorjázódni onnan. Tehát nem olyan egyszerű a képlet, nem olyan egyszerű látni, mi fog történni, de mindenképpen úgy érzem, hogy baloldalról hiányzik most erő,
nem pedig a jobb oldalról. Hát szerintem körülbelül végigmondtam mindent. Nem is tudom, hogy mit lehetne még ehhez hozzáfűzni. Szerintem helye közel körbeértem én ezzel a kis választási elemzésemmel. Tehát én úgy látom, hogy valójában a dolgok még mindig itt helyben dőlnek el, közöttünk dőlnek el, a kis emberek szintjén dőlnek el. Tehát, hogyha mi odafigyelünk a közéletre helyben, akkor nem fognak a hátunk mögött építeni 1 méteres kilátót, nem fogják kivágni a fát, és nem fognak bele építeni lombkoronasétányt. Tehát nekünk lokálisan kell cselekedni, és globálisan kell gondolkodni, és jobban kell egymásra vigyáznunk, és talán ez a legjobb, hogy ezzel fogom befejezni ezt a történetet. Tehát ha már úgyis minden politikus az írásokból idéz, akkor én is most egy írással fogok előjönni, ami pedig úgy hangzik, hogy a hit a nem látott dolgokról való meggyőződés. Vagyis, ezt lefordítva, az, hogy nem látjuk Isten, de hiszünk benne, ez maga a hit. Isten keze munkáját láthatjuk, a megérthető az ő munkája a körülöttünk lévő teremtett dolgok láttán, felfoghatjuk, hogy van, de őt magát nem látjuk, ezért hiszünk benne. Ezt a hitet nem érdemes politikusokra pazarolni, mert a politikusok mind a tetteik, mind a személyükre nézve a való látható fizikai világ halmazába esnek bele, ezért nekik bizalmat kell szavazni, és meg kell nézni, mit tesznek, és azt kell figyelni, hogy építik-e a demokráciát, vagy leépítik a demokráciát, felelősen bánnak a közpénzzel, vagy nem bánnak felelősen a közpénzzel, de kár túlzott hitet beléjük plántálni, és nagyon-nagyon kár egyébként egymást agyhalottnak nevezni, meg bolondnak nevezni azért, mert mondjuk valaki a Fidesz szavazója, mert oda is lehet észérveket felsorakoztatni, és nagyon kár a Fidesz oldalról agyhalottnak nevezni a Magyar Péter szavazókat, mert oda is lehet észérveket felsorakoztatni, és ezt fordítva is meg kell vizsgálni, tehát semmivel nem tűnik okosabbnak az, aki egy Orbán Viktortól 300 méterre lévő budai villából leérkezik a magyar valóságba, és mond valamit, és abban annyira vakó hiszünk, hogy az ellenkező oldalt tartjuk hülyének, miközben azt is mondhatnánk, hogy miért hiszünk mi ebben a dologban egyáltalán annyira, támogatjuk, szavazófülke magányában ráhúzzuk az X-et, bármit tehetünk, de nem lehetünk annyira magabiztosak, hogy lehülyézzük a másikat. Mégpedig azért nem, és ez is egy közhely lesz, mert sokkal jobban kell egymásra vigyáznunk, sokkal fontosabb kell legyen a saját édesanyánk, a saját édesapánk, a családunk, a barátaink, mint ezek az emberek, akik velünk kvázi csak egyfajta ilyen nagy közösséget alkotnak. Nem Magyar Péter és nem Orbán Viktor lesz az, aki megfogja a kezedet, ha beteg leszel, nem Magyar Péter és nem Orbán Viktor lesz az, aki rádobja a földet, amikor eltemetnek, és még csak azok sem lesznek ők, akik nyomnak egy féket, hogyha látják, hogy defektet kaptál a település határába. Tehát jobban becsüljük meg egymást, és az empátia nem csak azzal kezdődik, hogy megértjük egymás gondolatainak a különbségét, hanem ebben a helyzetben is én óva intek mindenkit azoknak az embereknek a társaságától, akik most teli szájjal röhögnek a legyőzötteken, meg nevetnek a nyugdíjasokon, meg nevetnek azokon, akik szomorkodnak a választás eredményei miatt, mert nem olyan nehéz elhinni azt, hogy a nagyszüleitek, a nagyszüleink, vagy akár én magam, vagy a szomszédom szorong azon, hogy mi lesz a hazájával. Nem lehet ezt elképzelni, hogy valaki komolyan aggódik, hogy egy bizonytalanba ugrunk, egy olyan embernek adunk bizalmat, ráadásul jó erős kétharmadot, akit még soha nem láttunk cselekedni, nem félthetjük a hazánkat, nem félthetjük az elért eredményeinket, nem félthetjük a családunkat. Ha ez a szorongás alaptalan, annak mindenki örülni fog, viszont inkább ilyenkor vigaszra van a szüksége annak, aki ebben a helyzetben van, lehetne neki mondani egy jó szót, hogy ne izguljál, már haver, csak jó lesz, ha meg nem lesz jó, akkor ott leszünk, összefogunk, megoldjuk. Bár az elmúlt 16 év azért azt mutatta, hogy az elégedetlenkedők nem tudták olyan könnyen elküldeni a számukra terhes kormányzatot, és bizony az asztal még mindig lejt, a szavazómag nagy, a Orbán kártya, mint Gyurcsány kártya kézre áll, tehát van mire figyelni, és nincs mire biztosnak lenni. Köszönöm szépen, ha meghallgattatok, arra kérek mindenkit továbbra is, hogy cselekedjünk lokálisan is, gondolkodjunk.